Sziasztok! Én Pavel Molnár vagyok, és ebben a kis videóban be fogom nektek mutatni, hogy milyen egyszerűen és könnyen tudtok regisztrálni a Magnet IT-be. Szükségetek lesz egy valós és működő e-mail címre, ahol megkapjátok az üzenetet, mivel a regisztráció után arra a e-mail címre fog menni a visszaigazoló e-mail, amit vissza kell igazolnotok, és a továbbiakban minden, ami változás van a webirodádban, a cég arra a e-mail címre fogja neked ezt kiküldeni, szóval azért mondom, hogy valós e-mailt kell megadni, én meg is adom. Olyan jelszót adjatok meg, amiben van kisbetű, nagybetű, szám, és nagyon ajánlom, hogy tegyetek vele még speciális karaktert is, ami olyan, mint pont, vesző, kérdőjel, felkiáltójel, szóval akkor létrehozunk egy jelszót, megismételjük a jelszót, aztán itt le tudjátok ellenőrizni, hogy milyen jelszót adtatok meg, hogy passzolnak-e. Én most nem fogok erre rámenni, mert nem szeretném, hogy lássátok, hogy mutattam meg. És aztán, ha minden passzol, akkor elfogadjátok a szerződéseket, mind a kettőt, és aztán már csak annyi, hogy regisztrálok. Jó, szuper, a regisztráció sikeres. Köszönjük, a regisztráció sikeres volt, melyről e-mailt is küldtünk a megadott e-mail címedre. Kérjük, ellenőrizd a fiókot, a spam mappát is. Szóval akkor megnézzük az e-mail fiókunkat. Igen, és ma igen, megérkezett a e-mail. Kedves új klubtagunk, sikeresen regisztráltál a Magnet Klub rendszerbe. Az első belépés előtt kérjük aktivált fiókodat, az alábbi linkre kattintva rákattintunk. Nem tudom, miért így dobja meg. Szerintem kiválom. Igen, csak én azért másolom, itt nyugodtan rákattinthattok, de én bemásolom és a másik böngészőbe, mivel nem, nem fogja elfogadni. Okay. Másolás. Jó, megütünk ide, és ide beilleszteni azt.
Úgy néz ki, hogy már aktiválta, és akkor megpróbálok bejelentkezni. Legyen elmondva, legyen keresni. Igen, el is van mentve. Én mindig be szokom pipálni, hogy belépve maradok, bejelentkezünk. Mielőtt tovább lépnél, kérjük adj meg a neved, mindenki saját maga adja meg, ahogy, ahogy hívják, szóval hivatalos nevet adjunk meg, és rendben. Köszönjük, a neved mostantól Palimon. Okay. És nagyon fontos, hogy aztán belemenni a beállításunkba, tudsz képet is feltölteni magadról, meg bepipálni például, hogy milyen értesítéseket szeretnénk kapni a cégünktől. Én például értesítést kérek, ha feltöltésre került az egyenlegen, értesítést kérek, ha kifizetést kérem, átutalásra kerül, értesítést kérek, ha egy ajánlatom regisztrált a rendszerbe, vagy értesítést kérek, ha egy ügyfélszolgálati kérdésem megválaszolásra kerül. Szóval ezeket, amelyeket szeretnénk, azt pipált ki. Aztán itt, hogy a szponzorod mit lásson a nevemet, az automatikusan, szóval aztán be tudod pipálni, hogy a profilképemet, a regisztrált e-mail címemet, a kapcsolati telefonszámomat, elszámolt jutalékaimat, és a vásárlásaim összegét és típusát. Aztán rámegyünk a szállítási cím, és itt mindenkinek majd, ha fog rendelni terméket a webshopunkból, akkor azt a címet adja meg, ahol valósan lakik, mert aztán a futár neked oda fogja kivinni, meg minden valós címet kell megadni, szóval ország, ahol laksz, irányítószám, város, utca, házszám, emelet, ajtó. Én most nem fogom kitölteni, csak így én nagyságrendileg elmondom nektek. Aztán van a számlázási cím, itt kettőt választhat, van egy, hogy önadózást választom, vagy céges adózást választom. Ez attól függ, hogy te most vállalkozó vagy nem vagy vállalkozó. Ha nem vagy vállalkozó, akkor mindenképpen a önadózást választ, de ha vállalkozó vagy, akkor is még dönthetsz az mellett, hogy most önadózni akarod, vagy a vállalkozásodba akarod, azt majd mindenki saját maga dönti el, szóval itt is mindent teljes név, cégnév, adószám, ország, irányítószám, város, utca, házszám, emelet. Aztán a bankszámla, itt meg kellene adni, hogy milyen állampolgárságú vagy, születési hely, születési idő, számtulajdonos neve, az annyit jelent, hogy aki a bankszámla, akinek a nevén van, annak a nevét kell itt megadni, számtulajdonos lakcíme, számlavezető bank az annyit jelent, hogy amelyik bankból van a számla, és bankszámla szám IBAN, szóval az egész IBAN számot kell megadni.
és itt megtalálod, hogy ha szeretnéd te is tovább ajánlani a rendszerünket, akkor itt megtalálod a szponzori linkedet, csak annyi, hogy bemásolod, és akkor, ha van érdeklődőd, elmondtad neki, hogy miről szól a rendszer, hogyan működik, miként, akkor ezt a linket el tudod neki küldeni, vagy ha meg tudod vele úgy egyezni, hogy te meg is meg tudod csinálni neki te is a regisztrációt, csak annyi, hogy akkor ebből kijelentkező, megnyitja egy új lapot, oda beilleszted, és akkor már tiéd fogom mutatni. Meg is mutatom, mert én most tanácsoltam, akkor innen kijelentkezünk, és fogjátok látni, hogy tiszta más fog bedobni. Például, ha ki vagy jelentkezve, akkor ide csak annyi, hogy prélepít, azaz beillesztés, és nyomsz egy Enter. Lássátok, előbb, amikor kezdtem, akkor volt ott kép, mivel igen, az én fő profilom volt, arra csináltam most egy ilyen próbaregisztrációt, hogy meg tudjam nektek mutatni. Remélem, hogy sokaknak tudtam így segíteni, és észrevetted biztos, hogy most nekem angolul mutassa. Igen, mivel észleli a rendszer, hogy nem magyarországi IP cím, hanem szlovákiai, és azért rögtön földobta a angolt, de ha magyarországi regisztrálás történik, szóval felismer a rendszer, hogy magyarországi IP cím, akkor persze magyar lesz minden. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a kis videót, remélem, hogy tudtam benne segíteni. Ha további kérdésed van, akkor keresd azt, aki megmutatta neked ezt a kis videót, és ő mindenben fog neked segíteni. Köszönöm szépen, hogy megnézted, további szép napot kívánok, sziasztok!